Geti esetén van egy perccel később. Táv, ne! Gyere! Szép! Hagyjuk félek, hogy rálépek erre, hogy... 4-3-nál, 4-1-nél járunk. Ne, gyerünk már! Ne fáradj! Nektek köt? Nem, látod, ez jöjjön el hozzá, meghalnak el. Az edző már ti. Ugye, ti ketten vagytok, hogy én egyedül. Nem az a lényeg van, nem bírod a futást. Meg vagy halva, nem vagy konti. Nem bírja tudni. Nem vagy konti. Eladom, menj már hátra! 3 métert hagyd meg. Ugye visszajövök kapom itt. Hát, Így, meg. Tiéd, Zoli. Ne engedd el. Nem, már nem jön el. Most hol van ez a... Szabad tegelnek. Júj! De én voltam! Majd aztán, ha ki kell fizetni a palát, visszanézzük, melyik döntötte fel. Igen.